Örvendetes hírnek számít, hogy az utasok többségének tapasztalatai szerint az utóbbi napokban némileg felgyorsult a forgalom a szerb-magyar határátkelőkön, magyarán tempósabban halad az átkelés a korábbiakhoz képest. Viszonylag hosszú sorokban várakoztak vasárnap délelőtt a Horgoš-Röszke autópályán, a Szerbiából kilépő és a Magyarországra belépő oldalon is. Ennek ellenére nem alakult ki egy óránál hosszabb veszteglés. A külföldön dolgozó szerbiai vendégmunkások azonban tartanak az ünnepi időszakban tapasztalt torlódásoktól. Ljudi čekaju po 5-6 sati, 7 sati, ali ne može, to je uvek tako od 22. 21. decembra do 25. otprilike. Ja tad i ne dolazim za Srbiju. Znači bolje ostanete u Beču i onda dođete nekom drugom prilikom. Sad sam bio 2 nedelje, sam u penziji sad, ali sad sam bio 17 dana kući, završio šta ja završavam i nazad za Beč. Ne smeta nam malo čekanja, ali samo da ne bude onih par sati zadržavanja. To već pogađa. A boga mi bit će. Pa, verovatno, ali nadamo se da neće biti strašno. Možda će se udostojiti da nas puste brže. És végül egy jó hír, az ünnepi időszakban hétvégenként 7-től 22 óráig tart majd nyitva a Királyhalom-Ásotthalom határátkelőhely. Mórahalom közösségi oldalán azt írták, hogy december 13-a és január 12-e között péntekenként, szombatonként és vasárnaponként 7-től 22 óráig lehet majd igénybe venni a Királyhalom-Ásotthalom határátkelőhelyet.